nem keresztúta minden ember élete, nincsen minden élet tele szenvedéssel, botlással, fájdalommal, elutasítással, ítélettel, halállal, temetéssel és feltámadással. Évszázados katolikus hagyomány a keresztúti elmélkedés, hogy életformánká váljon. Mária, Jézus édesanyja járta az első keresztutat. Ez a keresztút Máriái a stációkat az ő nézőpontjából próbálja visszaadni. Mária szemén keresztül látjuk Jézust, ahogy közeledik a Kálvária felé, azután saját életünkre próbáljuk vonatkoztatni útját. Nem az itt leírt szavakon és mondatokon van a hangsúly, hanem hogy minél mélyebben elmerüljünk Krisztus szenvedésében, hogy a lelki utazás végén megértsük, mit tett értünk Krisztus, és növekedjünk a szeretetben. Növekedjék szeretetünk iránta és fele barátaink iránt. Imádunk téged, Krisztus, és áldunk téged, mert Szent Kereszten által megváltottad a világot. Majd mondanám, akik olvassák a állomásokat, a stációkat, hogy a kis csillagnál egy fél perce álljunk meg. Elhangzik, ó, jegyezzem ítélet, ki halálra dobnak oda téged, vétkeinkért átok alatt jöttünk, szeretetből te halsz meg helyettünk. Első állomás, Pilátus halálra ítéli Krisztust. Imádunk téged, Krisztus, és áldunk téged, mert Szent Kereszted által megváltottad a világot. Péntekkor a reggel láttam fiamat. Akkor láttam először azóta, hogy elfogták. Sebzett, vérző testvének lálpánya, mint fájdalom tőre merült szívembe, és elindította könnyeimet. És akkor Pilátus bírói székéből megkérdezte a tömeget, hogy miért akarják a fiamat halálra ítélni. Körülöttem mindenki azt kívánta: feszíts meg! Könyörögni akartam nekik, hogy ne tegyék, de tudtam, hogy ennek így kell történnie. Álltam mozdulatlan, és sírtam magamban. Úr Jézus, nehéz elképzelnem is azt a kint, amit édesanyád érzett elítélésekor. De mit gondolok ma, amikor haragszom valakire? Feszíts meg, és amikor megszólok másokat, feszíts meg, nem indítja meg ez a gyötrelem könnyeimet, édesanyád és a te szemedben. Bocsáss meg nekem, Jézusom! Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Könyörülj rajtunk, Uram, könyörülj rajtunk és a tisztító tűzben szenvedő lelkeken. Vállaidra veszed a keresztet, árva színed, úgy csajog reszket, ezer bűnünk iszonyatos terhe, nehezedik súlyos keresztedre. Második állomás, Krisztus magára veszi a keresztet. Imádunk téged, Krisztus, és áldunk téged, mert Szent Kereszted által megváltottad a világot.
összetettem maradék erőmet, a tömeggel a tér bejáratához mentem. Egy kapu vágódott ki, és a fiam vászorgott át rajta. Háta mögött őrök mentek. Két ember nehéz fakeresztet vonszolt oda, és fiam vállára rakták. Azután löggösve megindították őt az úton. Fájdalmam elviselhetetlenné vált. El akartam venni keresztjét, és magam vinni. De tudtam, hogy ennek így kell történnie. Szótlanul mentem tovább. Úr Jézus, kérlek, bocsáss meg nekem, amikor még én is növeltem keresztet súlyát azzal, hogy közömbös voltam fele barátom fájdalmával és magányával szemben. Bocsáss meg nekem, amikor másokról petkáltam, és amikor szándékosan elkerültem azokat, akik közeledni próbáltak hozzám. Segíts, hogy hasonló legyek Máriához, mások keresztjének megkönnyítésével. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Könyörülj rajtunk, Uram! Könyörülj rajtunk és a tisztító tűzben szenvedő lelkeken.